Azt hisszük, a valóság folytonos, mint egy film, ami sosem áll meg. Mi van, ha nem így van? Az agyad nem folyamatos világot lát, képkockákat kap, 15, 20, 30 ezred másodpercenként egyet. A kettő között nincs kép, csak sötét, perceptuális időablakok. A tudatod összefűzi azt, ami valójában nem folytonos. Kitölti a réseket, összeköti a megszakítást, a folytonosság illúzió. De zseniális, mert nélküle nem tudnál létezni. Agyad elektromos ritmusokkal dolgozik, különösen egy hullám számít, a gamma. Amikor összeáll a világ, a gamma felerősödik. Ez jelzi, hogy a pillanatokból egyetlen élmény lesz. 60, 80 Hz, integráció. A fizika azt mondja, a világegyetem sem folyamatos, az energia fluktuál, a részecskék ide-oda villannak a létezés és a nem létezés között. A téridő is szemcsés a legkisebb skálán. Nem folyik. Pulzál. Te egy olyan univerzumban élsz, amely maga sem stabil film. A világ villanásokból áll, érzékelési ablakokból, energiacsomagokból. A folytonosság csak fordított varrás. Amit te végzel, a valóság nem szakadatlan. Te teszed azzá, a világ nem kerek, te kerekíted ki, és minden pillanat között van egy hely, amit csak egy valaki tölt ki tartalommal. Te. A kérdés nem az, hogy folyik-e a valóság, hanem az, hogy mit teszel bele a pillanatok közé. Oszd meg annak, aki szerint a világ több, mint amit elsőre látunk.